készül Németh István, Tőke Szintia. Bönne Ferenc eredménye 2 hibapont, 79,91 másodperc. Lovas 3 hibapontot az alapidő túljutósétől. Nem látok semmit. Nagyon a Vivike. Jó a sarkonyú, nagyon olyan friss. Jól megy már a videó, de... Nem baj, mondhatod. Szerintem a dicséret ez mindig jó. Hogy megy a Sziszi? Csak meg ne ijedjen. Hátra vál! Nagyon jó! Hátra. De azt kell, nagyon kell figyelni, mert hason elő. De nem így fog a nem versenyen neveljük. De figyelnie kell rá, mert a melegítő is nagyon figyel, ha mondom, de ha nem mondom, akkor csak egyre előbb lesz. Aj, Sziszi. Nagyon jó! Gyere vissza és úgy kormányoz, ne hasadj! Szinte úgyse hallja. Nem kell neked ezt mondani, hogy vedd vissza a vállad. Neked nincs is vállad. Menni! Remek! Miért nem mondja? Anyu szerint a pozitív megerősítés kell a pályán is. Ott csak jó. az kell. Nagyon jó. Ott semmi más nem kell. Szuper! Majd a 4 szem közt neve.